Tanulmányi verseny a Tudok konferencián, sokoldalú tehetség Balog Lola, újabb pályázati lehetőség nyílt, parlamenti munka. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2021. május 12-én 18 óra 5 perckor. A karcagi Nagykun Református Gimnázium és Egészségügyi Szakgimnázium tanárával, bíróné Varga Tündével beszélgetünk szép sikert elért diákjáról, Tóth Annáról. A Tudok konferencián, amit a Kutató Diákok Mozgalma szervez, szerepelt eredményesen Tóth Anna, aki rendszeresen részt vesz ezen a versenyen. A tanárnő az iskola is segíti, amiben tudja, de a Debreceni Egyetemre is bejár kutatni, így már olyan mennyiségű anyaggal rendelkezett, amiből az előadását meg tudta írni. Annának azért már egy nagyon hosszú múltra visszatekintő kutatása van. Ő évek óta ez a Tudok konferenciára készül, és rendszeresen részt is vesz. Egyrészt az iskolánk is segíti, amiben tudja. Én is személyesen 9. kora óta tanítom Annát, úgyhogy amit tudunk, feltételeket biztosítunk számára, de ő a Debreceni Egyetemmel van kapcsolatban, és oda jár be addig, amíg a lehetőségek engedték kutatni. De mivel több évre visszatekint az ő kutatása, ezért már olyan mennyiségű anyaggal rendelkezett, amiből az előadását meg tudta tartani és megírni. Egy szaktanárnak mindig nagy öröm, ha tanítványa ilyen szorgalmas, mert nagyon nehéz a diákokat lelkesíteni. A valóság valóban az, hogy nagyon nehéz őket lelkesíteni. Óriási szerencsénk van azzal, hogy Annának olyan az otthoni támogató közege, illetve általános iskolában is már megcsillant a tehetsége, és felismerte ezt az általános iskolai tanára is. Hozzánk már úgy jött félig meddig készen, hogy tudta, hogy mit akar. Ez mindig nagyon nagy könnyebbség, hiszen aki kutatásra adja a fejét, aki úgy dönt, hogy kutatással szeretne foglalkozni, annak mindenképpen tisztában kell azzal lenni, hogy nagyon nagy mértékben szükséges ehhez a kitartás, illetve a kudarctűrés, és csak nagyon pici százalék hozza majd meg azt a várt eredményt, amire mindenki vágyik, és amit a nagy közönség látni szokott a végén. Rajta kívül is sok tehetséges tanítvány van az iskolában, de a tendencia azt mutatja, hogy nehezen motiválhatóak a gyerekek, különösen a pandémia időszaka alatt. Nagyon sok tehetséges tanítványunk van, korábbi években is volt, tehát rendszeresen volt Tudok nagy díjasunk is. A tendencia sajnos tényleg azt mutatja, hogy nehezen motiválhatók a gyerekek, különösen most a pandémia időszaka alatt nagyon-nagyon nehéz, de bízunk benne, hogyha visszajövünk, akkor esetleg újabb lendülettel állhatunk neki majd a kutatásoknak. A távoktatást, illetve a digitális oktatás időszaka alatt én úgy szerveztem, tehát csak a saját magam nevében tudok nyilatkozni, úgy szerveztem a saját oktatási tevékenységemet, hogy inkább az elméleti hátteret beszéltük meg a gyerekekkel, a tanulókkal. Így amikor visszajönnek, akkor a gyakorlatra tudjuk helyezni a hangsúlyt, úgyhogy nagyon bízom benne, hogy be tudjuk pótolni a hiányosságainkat. A tanárnőnek vannak kedvenc témái, de nem szokta orientálni diákjait, hagyja, hogy kibontakozzanak. Vannak kedvenc témáim, de nem szoktam őket orientálni. Tehát hagyom, hogy kibontakozzanak, nem akarom rájuk nyomni az én akaratomat egyáltalán, mert mindig az a jó tapasztalatom szerint, amihez ők vonzódnak. Tóth Anna zavarban volt, ahogy hallgatta tanára dicséretét. Mint mondta, jól esik hallani azt, különösen egy olyan embertől, aki 4 éve tanítja. Anna kutatás iránti érdeklődése általánosban indult, majd a gimnáziumban megismerkedett témavezetőjével, a Debreceni Egyetem Általános Orvostudományi Kar Anatómia Szövet és Fejlődéstani Intézetében, dr. Juhász Tamás egyetemi adjunktussal, aki segíti kutatását. Én egy nagyon szerencsés ember vagyok, mert már általános iskolában is végig olyan emberekkel voltam körülvéve, akik hittek bennem. És ahogy ide kerültem gimnáziumba, megismerkedtem a mostani témavezetőmmel, aki a Debreceni Egyetem Általános Orvostudományi Kar Anatómia Szövet és Fejlődéstani Intézetében egyetemi adjunktus, és dr. Juhász Tamás indított el. Az első témám a versenysportolók térdizületeinek vizsgálata volt. Ez még nem egy laboros téma, és ebből bontakozott ki a jelenlegi témám. Témája a versenysportolók tért ízületeinek vizsgálata. Közel 8 éven át kosaraztam, és volt egy kisebb sérülésem, és ebből adódott a témám. Érdekelt
hogy milyen következményekkel jár egy műtét utáni regenerációs folyamat, és hogyan lehetne ezen javítani. Közel 8 éven át kosarazott, egy kisebb sérülés miatt abba kellett hagynia. Ebből adódott a kutatási témája, amiben már a jól előre haladt. Most jelenleg egy PACAP nevű neuropeptiddel foglalkozunk, amely egy általános védőszereppel bír, és elmondhatjuk róla, hogy a legtöbb szövetben jelen van, és a kísérleteinkkel rávilágíthatunk esetleg egy olyan célpontra ezzel, amellyel a polc degenerációs folyamatok visszafordíthatók lehetnek, és később a PACAP esetleg egy jó gyógyszer alap lehet. Érettségi után a Debreceni Egyetem általános orvostudományi karára jelentkezik, és komolyan tanul a távoktatásban is. 2 emelt szintű érettségi tárgya van, amire külön is tanul, napi 10-12 óra megy el tanulással. Megvan már a napi rutinom, minden reggel felkelek 7 órakor, és van néhány online óránk, azokra természetesen bekapcsolódok, de ettől függetlenül napi 10 órát szánok a tanulásra, körülbelül plusz-minusz van benne, és hát sajnos mostanában inkább plusz, de ennyit megér szerintem ez a készülés. Igazi sokoldalú kis tehetség Balogh Lola, a Györfi István Katolikus Általános Iskola 2. A osztályosa, aki ebben a tanévben is sok versenyen indult, szépen szaval, rajzol, énekel. A költészet napja alkalmából anyukájával felvették József Attila Altató című versét, amiért külön díjban részesült. A költészet napja alkalmából anyukámmal felvettük, azt a verset mondtam el, József Attila Altató című verset, amiben külön díjban részesültem. Külön díjban részesültem még a tűzoltós rajzpályázaton, annak a címe Ne égess. Abban is külön díjban részesültem. Voltam még egy olyan rajzpályázaton, a Biblia csodái. Azt a jelenetet rajzoltam le, hogy Jézus a tanítványain megmossa a lábát. Ez az esemény nagy törtökön történt. Voltam még egy olyan rajzpályázaton a rendőrségén, aminek az volt a címe Közlekedj biztonságosan, még annak nem tudjuk a eredményét. A földnapja április 22-én van. Arra is készítettem egy kis művet, ahol külön díjban részesültem. Szeretek alkotni, anyukám mindig segít minden rajzpályázatba, van már sok oklevelem, és szeretem megcsinálni, amit kell a rajzpályázatra. A kis tehetség szerint nagyon jó másodikosnak lenni, sok barátja van. Szereti az angol, a környezet, a magyar olvasás órát, de a matematika és a tánc is a kedvence. Szeretem az angol órát, szeretem a környezet órát, szeretem a magyar olvasás órát, szeretem a matematika órát, szeretem a táncórát. Tanulni is szeret, otthon sokat gyakorol. Egyébként vidám természetű, szívesen kézműveskedik. Vidám vagyok, szeretek ilyen pörgős játékokon részt venni, szeretek otthon a tesóimmal játszani, szeretek kézműveskedni. Mit csináltál legutóbb kézműveskedésben? A mamámnak és anyák napjára csináltunk ajándékot. Elárulod, hogy mit készítettél? Mamámnak azt készítettem egy ilyen virágot, és lufikból csináltunk ilyen rajzlapra. Húgaival is játszik. Lara 6 éves, Lili pedig 3 éves. Igyekszik jó nővérük lenni. Hamarosan újabb pályázatot hirdetnek az elektromos gépjárművek vásárlásának támogatására a magánszemélyek és a cégek számára is. Tavaly májusban írták ki a megfizethető áru elektromos gépjármű és segédmotoros kerékpár beszerzésének támogatására szolgáló pályázatot. Ennek sikerességét mutatja, hogy másfél nap alatt el is fogyott a rendelkezésre álló keretösszeg, ugyanis 2053 darab jármű vásárlására nyújtottak be 1712 darab kérelmet 6 milliárd forint értékben. Időről időre támogatják a lakosság, az önkormányzatok, a civil és egyházi szervezetek, valamint a vállalatok elektromos járműbeszerzéseit. A tavalyi pályázat ebbe a sorba illeszkedik. A kormány a koronavírus járvány alatt is folytatja a klíma- és természetvédelmi akcióterv végrehajtását.
azért dolgoznak, hogy Magyarország klímasemleges és tiszta ország legyen. Úgy, hogy az ennek érdekében szükséges változások költségeit ne a magyar embereknek kelljen megfizetniük. A koronavírus járvány gazdasági hatásai miatt fontossá vált, hogy olyan irányba tudják terelni állami ösztönzők segítségével a gazdaság fejlődését, ami hosszú távon tudja fenntartani az ország versenyképességét. Ebben a környezetvédelemnek is fontos szerepe van. Nem véletlen, hogy az Európai Uniós helyreállítási alapból az egészségügy mellett a körforgásos gazdaságra és az elektromobilitásra is jelentős összegeket fordítanak. Hírstúdiónk vendége F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő, akivel az elmúlt időszak legfontosabb aktualitásairól beszélgetünk. Mai vendégünk F. Kovács Sándor, városunk és térségünk országgyűlési képviselője. Üdvözlöm képviselő urat, és köszönjük, hogy elfogadta meghívásunkat. Én is szeretettel üdvözlöm a Karszak Televízió nézőit. Folyamatosan dolgozik a parlament. Melyek voltak az elmúlt időszak legfontosabb kérdései? Hát mindenképpen érdekes időszak ez a mostani, hiszen a tegnapi nap került benyújtásra a 2022-es költségvetés. Varga Mihály pénzügyminiszter úr tegnap adta át a ház alelnökének a jövő évi költségvetést, amely sok tételben változik, de mindenképpen egy előre mutató költségvetés, hiszen azok a folyamatok, amelyik eddig voltak, azok mindenképpen tovább mennek. Hiszen a tavalyi év és az idei év a vírus helyzetre adott válaszok, kihívások, a gazdaság mentése, az egészségügy helyzetbehozása, az egészségügy minél jobb működésének segítése volt a fő cél. De most már elértünk oda, hogy az oltásoknak köszönhetően, hiszen Európában a legtöbb védőoltást Magyarországon adták be, és a nyitás hamarabb tud eljönni, hiszen már nyitottak a teraszok, ha meg lesz az 5 millió oltás, akkor már a lakodalmak is megtartásra kerülhetnek. Tehát a gazdaság és a normális élet az oltásoknak köszönhetően mindenképpen be fog indulni, és a költségvetésben az egyik legfontosabb a gazdaság újraindítása, hiszen a jövő évi költségvetésben 5% feletti gazdasági növekedés van tervezve, és hát azt gondolnak, hogy 5% az nagyon magas és optimista a kormányzat, de a külföldi elemzők még magasabb gazdasági növekedést várnak, tehát most sokkal óvatosabb a kormány előrejelzése. A legfontosabb a költségvetésben, a jövő évi költségvetésben a 25 évnél fiatalabbak adómentessége, a 13. havi nyugdíj visszaállítása, hiszen már ebben az évben az első részletét a 13. havi nyugdíjnak megkapták a nyugdíjasok, jövő évben már 2 hetit kapnak, tehát már a 13. havinak a fele lesz, és remélhetőleg én bízom benne, hogy akár gyorsabban is elérhetjük a teljes 13. havi nyugdíj visszaállítását. A gazdasági szereplőknél adócsökkentés, a fiatal családoknak pedig a családalapításhoz, a csokon keresztül, az adómentességen keresztül mindenképpen segítséget nyújt a jövő évi költségvetés, és bízom benne, hogy már talán ebbe az évbe, mindenképpen jövő év elején el fogjuk érni a vírus előtti gazdasági helyzetet. Én azt látom, hogy a munkaerőhelyzet is egyre jobban javul, tehát ami a vírus előtt volt, hogy inkább munkaerőhiány volt, mint munkanélküliség, ez már most érződik, és valószínűleg nyáron már komoly munkaerőhiányjal fognak azok az ágazatok küzdeni, ahol a legnagyobbat szenvedték, hiszen a turizmus vendéglátásban az emberek elmentek máshova dolgozni, most nagyon nehéz lesz újból embereket toborozni, mert most már munkaerőhiány van. Én azt gondolom, hogy visszaér minden a régi kerékvágásba, a magyar gazdaság 2-szeresén fog növekedni, mint az Európai Uniós átlag. És ez a 2-szerese az oltásokban is meglátszik, hiszen Magyarországon 2-szer több oltást tudtak beadni, mint Európa többi részén. Ez köszönhetően a kormány vakcinapolitikájának, hiszen nem csak nyugati, hanem keleti vakcinákat is használunk, és ez mindenképpen másfél hónappal meggyorsítja a nyitást. És aki másfél hónappal hamarabb tud nyitni, az olyan előnyre tesz szert, amely szinte behozhatatlan. Az említetteken túl miért fontos a dinamikusan haladó oltási program, nyilván már ugye átléptük a 4 millió beoltottat?
Azért, mert mindenki vágyik a régi életére. És ha valaki úgymond immunizálva van, tehát védettséget élvez, akkor nyugodtabban tud a családtagjaival találkozni, az ismerősökkel, hiszen belénk idegződött az a félelem, hogy fertőtlenítés, maszkhasználat, ha bementünk egy olyan helyre, ahol nagyobb tömeg volt, akkor mindig tartottunk attól, hogy mikor kapjuk el ezt a fertőzést, mikor lesz valami probléma, ha éreztük azt, hogy kapar a torkunk, vagy mintha nem lennénk jobban, akkor mindenki arra gyanakodott, hogy elkapja ezt a nagyon alattomos betegséget. És nagyon sokan elkapták. Vannak szerencsések, akik tünetmentesen estek át rajta, ilyen voltam én is, de vannak olyan ismerőseim, akik fiatalabbak, idősebbek, akik elhunytak ebbe a betegségbe, és vannak olyanok, akik nagyon megszenvedték. És ezért a védőoltás azért jó, mert így kaphatjuk vissza azt az életet, ami rettegésmentes, és szabadabban élünk. És mindenki már szeretne a gyerekek iskolába járni, a nyári szünetben nyugodtan kirándulni, nyaralni. Tehát én azt gondolom, hogy a védőoltás mindenképpen szükséges ahhoz, hogy nyugodtabban tudjunk élni. És ezt egyre többen belátják, hiszen még a tavaly télősz folyamán még nagyon kevesen igényelték a védőoltást, akkor azt mondták, hogy hát gondolkoznak rajta. És ahogy látták azt, hogy a védőoltástól senkinek nem lett semmi baja. Egyre többen, most már több mint 70%-a, már talán már 80 is, aki be akarja oltatni magát, és minél többen leszünk beoltva, annál többen leszünk védettek, annál hamarabb kapjuk vissza azt az életet, ami a vírus előtt volt. Képviselő úr, köszönöm az interjút. Köszönöm szépen én is. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcaktv.hu weblapon. Viszontlátásra!